fél 11-től. Hétfőn. Holnapig. Minit Kívánj! Hangosan és nem. Kívánja! Ugye is kívánja! Add már ide! Inkább gyorsan fújj, de! Igen. Mit kívántál? Ne nyisd ki! Senki se jöhet be. Mit kívántál? Tényleg miért ne csinálj már olyan pofákat? Hozzon a másikat. Tényleg kopogtak? Hozzon a másikat, megcsináljam. Gergő. Miért? Csak ugye fordítják a vízban. Jó, jó. De hülye gyerek, menj már ki. Megyek. De végére kész lett! Jaj, jó torta szakban leolvadt róla az izét. Ez végtelenített? Lina? Nem, ez már csak a stáblista. Szóval úgy eldobta végkérdez meg. Én inkább azt kérdezném, hogy mitől olyan a torta. Abba nyomtad el a gyufákat? Megyünk. Ki kell szedni belőle. Igen. Mit csinál? Vagy mi? Igen. Van. Ebben rakjátok ki A tortákat. a gyertyát? Gyászok. Ugyanolyan telózsak Aha. Kriszi, te meddig marad? Mi ugye hát... Tényleg egyforma telótok Hát ez egyforma, csak az övé kopott már. Te ezt tudtad? Mutasd! Én tudtam már. Mutasd! Én előre felkészültem rá. Jogi, nem tapogatom ezt a csokit. Jó, ő tudta. Nagyon jó volt. Jogi, nyilatkozz már valamit a születésnapra. Tetszik? Nagyon tetszik, de a szememet léptettük, a szememet. Jó, köszi. Na, akkor ki nem... Most törik meg a születésnapot. Ez a rituálé része. A szülinapost kivégzik egy kissel. De jól néz ki. Jól néz ki? Ha édesek vagytok, nem tudom ezen mi néz ki jól, de reméljük inkább azt, hogy ehető. Hát azért, mert Barbie a színe, nem látod? Az én jó voltamból volt, lesz, úgyhogy nekem köszönjétek. Kiszi? Aztán ti? Nem. Gergő. Te. De az igazából patkánykaki. Mit tettél a téján? Nekem már nem babatányér való. Én kérem a fémtányért. Angela finom? Én csináltam. Akkor nem. Akkor nem csináltam. Akkor szebb. És finom. Ja, akkor meg még.
Én is kérek, vágja nekem. Én is kérek olyat. Hú, de jó, akkor lesz a kakaómba tejszínhab. És én nem kapok? De, mindjárt. Most az egészet levideóztad? Hát direkt. De ne itt a kupis konyhát ne videózzad már, menjél már innen. Kulisszatitkok? Kulisszatitkok, menjél arra be. Leleplezzük őket. Anikónak is. Annikó is egy kulisszatitok? Én magam vagyok. Na, még egy szülinapot indítunk. Ez hogy fog rám férni? Hát ég a monitor. Nem úgy értve. Van itt más. A kacsása. Alma. Szép. Vagy máskor is átjeszed, szülinapon kívül. Ezt hogy gondoltad? Jövő héten átjössz hozzánk. Anyu? Tessék. Átjövök? Miért? Jövő hét szombaton délután A tortám. átjössz hozzánk? Persze. Nem tudom, mi lesz jövő hét szombat. Én sem. Az én tortám. Hozzám vagy valami Pénteken éjszaka dolgozunk. Utáni szombaton Nem átjössz jó. hozzánk? Hát az lehet, hogy jó, de hát meg... Elhozod egy picit a poharat. Az én névnapom lesz, és megjöttök megünnepelni. Megjöttök megünnepelni. Arra említem. Jaj, senki sem kíváncsi a névnapodra. Tudom, hogy nem Én még nem voltam kíváncsi a születésnapjára. Én nem tudok, hogy nem Már megint van.